Azért az AI elterjedése ugye egy nagyon sok gazdasági haszna lesz a cégek számára, de rövid távon biztosan lesz társadalmi ára is. Olyan dologban veszi át az ember szerepét, ami azt gondoltuk, hogy nekünk van primátusunk, nekünk van egyedül intelligenciánk. És ez ami megvédett minket minden mástól. Most ez a biztonság csökken ezáltal. Tagadhatatlanul veszély, óriási lehetőség. A cégben is az egész működést kell újra gondolni. Én azt gondolom, hogy itt tulajdonképpen a társadalmunknak a működését is alapjaiban kell újra gondolni, és meg kell kérdőjelezni, hogy egyébként ez az egész munkavilág, amit mi kialakítottunk, amúgy ezt kérte valaki? Az AI adaptáció az ott kezdődik, hogy a cégnek az üzleti modelljét kell alapjaitól átgondolni. Miket kezdjen csinálni, hogyan kezdjen gondolkodni a saját működés az AI kapcsán, hogy ő ebből tényleg előnyöket, versenyelőnyt tudjon elérni. Extrém verseny, telített piac, külföldi titánok. Ez a magyar elkereskedelem. De van még hely az élvonalban. Az odajutáshoz viszont nem szerencse, hanem stratégia kell. Ezért Kobza András tudásmegosztó tartalmak mellett olyan szakértő vendégeket is meghív, akik tudják, hogyan lehet piacteret hódítani. Legfrissebb trendek, AI és konverzió optimalizálás. Ismerd meg a webshopod legjobb verzióját. Ez a Click and Convert. Ez a Click and Convert, a magyar e-commerce podcast.